Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban. Itt forzázni fogunk, úgyhogy kísérjétek fel, mert úristen, mi lehet ez olyan? Hát nem tudom. Srácok, szerintetek ez mi lehet? Na mindegy. Na, itt vagyunk. És hátunk tökéletesen. És most így jön versenyeket fogunk menni. Hát megpróbálunk egybe győzni legalább. De a kettőbe is megy, akkor nem baj, hát az is jó. Na, azt a srácok, kicsit nem féltem oda. Na mindegy, megyünk, nyomatjuk. Pű, ezek már mennek. Jaj, elhagytuk, nem? Várjátok, megnézem. Igen, elhagytuk. Ja. Annyi nem vagyok most hozzászokva, hogy így váltani kell minden. Na, itt is persze, hogy le kell menni, hát nincs ilyen. Hogy álltok, srácok? Még nem megyünk, mert ez egy nehéz. Miért is mehetnék? Azt sem tudom, melyiken menjek. Így ez nagyon hosszú. Ez is. Mindegy lehet. Jó, de arra megy. Srácok. Na, jó, másik irányba kell menni. Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right. Turn around when it is safe Jaj, to do nem so. jó irányba